Köszöntök mindenkit, sziasztok! Estétől észak felől beborul majd az ég, és szerdára sok helyen kell majd számítani gyenge intenzitású esőre. Ahogy említettem is, gyenge lesz ez az intenzitás, tehát nem nagy mennyiségekről van szó, jelentős mennyiséget most nem várunk sehol. A folytatásban majd melegszik az idő a hét második felében, változékony és időszakosan szeles időre számíthatunk majd. Erről is beszélek hamarosan, mindenekelőtt a nagytérségi időjárási helyzetet nézzük meg. Ahogy láthatjátok is, tőlünk keletre egy légörvény van, nyugatra pedig anticiklon terül el. Ennek közös áramlási rendszerében észak felől nedvesebb léghullámok érkeznek fölénk éjszaka, hatására pedig a holnap a nap első felében szürke, borongós őszi időre számíthatunk. Majd inkább csak a nap második felében fog majd elkezdeni szakadozni, illetve csökkenni a felhőzet. Ahogy már említettem, az esti óráktól megkezdődik a felhőzet megnövekedése, illetve megvastagodása északi irányból, egyre nagyobb területen beborul majd az ég. Az éjszaka második felében az északkeleti tájakon már lehet számítani gyenge esőre, illetve zápor esőre is. A minimum hőmérséklet egyébként elég tág intervallumban alakul, a kezdetben kevésbé felhős tájakon még előfordulhatnak 5 fok alatti minimumok, így például legnagyobb eséllyel a Duna-Tisza közti homokhátságokon. Az ország nagyobb részén azonban általában 5 és 11 fok között alakul majd a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet. Holnap napközben aztán, ahogy említettem is, szürke, borongós őszi időre számíthatunk, legalábbis a nap első felében, és sok helyen valószínű majd általában gyenge intenzitású eső. A nap második felében azonban majd egyre inkább csökken a csapadékhajlam, és kezdetben az északi ország részben majd másútt is felszakadozik, illetve csökken a felhőzet. Folytatódik az északias áramlás, ez azt jelenti, hogy az északi, illetve északnyugati szelet több helyen kísérhetik majd élénk, főként az Észak-Dunántúlon erős széllökések. A legmelegebb órákban egyébként 12 és 18 fok között alakul majd a csúcsérték. És ha már szó volt arról, hogy sok helyen eshet holnap, lássuk csak, hogy mennyi is lesz az annyi. Ahogy láthatjátok is, az 1 mm-es valószínűség az viszonylag nagy az ország nagyobb részén, így tehát jó eséllyel a legtöbb helyen fog esni minimális mennyiség. Azonban, ha megnézitek azt, hogy az 5 mm-nél mennyi az esély, láthatjátok, hogy eléggé elenyésző. A következő napokban viszont jelentős csapadék továbbra sem várható, így például csütörtökön egyáltalán nem valószínű csapadék, sok napsütésre számíthatunk, és melegedni is fog az idő, egyre nagyobb területen 20 fok közelébe melegszik majd fel a levegő a délutáni órákban, és bizony a hidegre érzékeny helyeken akár előfordulhatnak talajmenti, illetve 2 méteres fagyok is. Aztán a folytatásban nem torpan meg a hőmérséklet emelkedése, illetve annyira torpan meg, hogy egy hidegfront érinthet minket, leginkább az észak-keleti ország részben lehet ez átmeneti visszaesés, illetve ott van nagyobb esély arra, hogy záporok kialakuljanak majd. A folytatásban azonban folytatódik a melegedés, így a hétvégén sok napsütésre, szombaton már inkább 20 fok körüli hőmérsékletekre számíthatunk, vasárnap pedig még ennél is egy kicsit melegebb lesz. Én ezzel szeretném is megköszönni a figyelmeteket, és további szép napot kívánok nektek. Sziasztok!